December 10-én az ELTE Gömb aulában, a Hallgatói Hálózat fórumán elfogadtuk a diákság követeléseit, a 6 pontot. A kormányzat a követeléseinkből szinte semmit nem teljesített. A harcot folytatjuk. A Hallgatói Hálózat 6 pontjához csatlakozott a középiskolások hálózata, az oktatói hálózat, a Magyar Rektori Konferencia és a Hallgatói Önkormányzatok Országos Konferenciája is. A HÖOK a kormánnyal folytatott tárgyalások során képviseli a hallgatók 6 pontját. A hallgatók mintájára az egyetemi oktatók is létrehozták saját szervezetüket. Az oktatói hálózat tagjaiként azon dolgozunk, hogy a hazai felsőoktatás értékeit megőrizzük, fejlődését, megújulását segítsük. A közoktatás ügyére manapság kevesebb figyelem irányul, pedig hegyekben állnak a problémák a gimnáziumokban, a szakiskolákban és az általános iskolákban is. Eljött az idő, hogy az oktatásügy érdekében mi, a középiskolások is hallassuk a hangunkat. Eddig csak olyan érveket hallottunk a kormánytól az iskolák államosítása mellett, amilyeneket az államszocializmusban. Én megtapasztaltam az államilag irányított kézi vezérlésű közoktatást centralizált tantervekkel, diákként is, hallgatóként is, tanárként is. Nem működött. Többek között ezért váltottunk rendszert. A kormány 16 évre szállította le a tankötelezettséget. Ez ellehetetleníti a társadalmi felzárkózás esélyét. A korábbi állapotok visszaállítása nem reform. A 2011 előtti állapotokat a minimumnak tekintjük, tiltakozásainkat pedig azért folytatjuk, mert már ezt a minimumot sem képes garantálni az oktatási kormányzat. Tavaly a diákok fele jelentkezett azokra a szakokra, ahol a kormány drasztikus keretszámcsökkentéseket vezetett be. A keretszámokat most egy laza mozdulattal eltörölték, de továbbra is igyekeznek megnehezíteni a hozzáférést ezekhez a képzésekhez. Állításaikkal ellentétben nem igaz az, hogy kevésbé keresettek a jogász vagy közgazdász végzettségű fiatalok. A 16 szak hátrányos megkülönböztetése szakmailag teljességgel indokolatlan és elfogadhatatlan. Követeljük, hogy ameddig nem kezdődnek el a minden érintett oldal részvételével történő nyílt tárgyalások az átalakításokról, addig minden szakon állítsák vissza a 2011-es keretszámokat, hiszen az idén érettségizők ezek szerint kezdtek el felkészülni a pályaválasztásra és az érettségire. Az egyetem szellemi és gazdasági központ. Nélkül a vidéki városok lehetőségei elapadnak, elszegényedésük csak folytatódik. A tudomány és a művészetek eddig mindenki számára szabadon hozzáférhetőek voltak. Az egyetemek kivéreztetésével ezek a színek eltűnhetnek a palettáról. Én nem akarok egy szürke városban élni. Az állam legjobb befektetése az oktatás. Nincs még egy olyan ágazat, ami ilyen széleskörű hasznokat és ilyen magas megtérülést eredményezne. Hozzájárul a társadalmi mobilitáshoz, hosszú távon generál adóbevételeket, így jelentős mértékben javítja az ország gazdaságát, és önálló, tudatos, a közösségi életben is aktív embereket generál. A fiatalokat csak olyan országban kell szerződéssel kötelezni az itthonmaradásra, ahol nem éri meg tervezni a jövővel. Több mint 2 évtizede végérvényesen nemet mondtunk a határok lezárására. Építsünk inkább egy olyan országot, ahol érdemes élni, és ahol mindenki szabad akaratából dönt az itt maradás mellett. A mobilitás alapvető értéke a 21. századnak. A távolságok csökkennek, a lehetőségek nőnek. Nem akarjuk, hogy a berlini fal hazánkba épüljön újra. Az egyetem a miénk. Azé, aki akadémiai tevékenységet végez hozzáértő és felelős módon. Aki egyszerre oktat, kutat és tanul. Az egyetemi munka középpontjában hallgató, oktató és kutató folytonos tanulásra áll. Az egyetem szabaddá tesz. Tévedés, hogy az egyetem feladata a munkaerőpiaci igényekhez automatikusan alkalmazkodó emberek kibocsátása. A képzett ember hozzáértő, felelősen dönteni képes polgár is. Az egyetem az egyetemé. Ahhoz, hogy az egyetemi munka társadalmi haszna a lehető legnagyobb legyen, olyan értékrendet kell követni,
amelyet nem a mindenkori kormányzat határoz meg felülről és kívülről, hanem a felsőoktatás szereplői. Ma Magyarországon a gyerekek 1/3-ának sorsa születése pillanatában elrendeltetett. Az iskola dolga lenne, hogy kiküszöbölje a társadalmi esélyegyenlőtlenségeket. A magyar közoktatás ezzel szemben konzerválja, sőt nemzetközi összehasonlításban nézve is elmélyíti a társadalmi különbségeket. Nincs hatékony, mindenki számára hozzáférhető tudás és szociális alapú ösztöndíjrendszer. 6 gyereket nevelek. Jövedelmem nem elégséges a családom fenntartásához, bár nagyfiam elsőéves egyetemista, úti költségét, kollégiumát, tanszereit a család nem tudja finanszírozni. Kitűnő tanuló lányom orvosnak készül, amit a család sajnos nem fog tudni felvállalni, bár ez nem a mi akaratunkon és az ő tudásán múlik. A magyar társadalomban mindannyiunknak helye kell, hogy legyen. A tehetségeket ki kell bontakoztatni, miközben nem hagyhatunk elveszni egyetlen gyereket sem. Követeljük az iskoláknak a valódi autonómiát, tudományosat és nem csak foci akadémiát. És nem hisszük el többé a tündérmesét. Ragaszkodunk hozzá, hogy ugyanúgy esélyt kapjanak a hátrányos helyzetű diákok. Hogy a legjobbjaink nem mondják, hogy veszik a kalapot, a kabátot, a pulcsit, mert túl sok volt a kormányzati bullshit. Lehetne végre másképp rózsás a helyzet. Szabad egyetemet, szabad sajtót, meg szabad verset. Vizsgaidőszak van. Mi meg a jövőnkre készülünk. És tényleg nem hagyjuk.